Szép jó napot, Konyáti Gardó Simona vagyok Budapestről, és nagy szeretettel üdvözöllek titeket itt a YouTube csatornánkon. Azért indítottuk ezt a csatornát, ugyanúgy, mint a Facebookon, ahol valaki keres az én profilomat Simona Konyáti Gardó, vagy a mi csoportunkra The Higher Vibration Space Group, ahol az a legfontosabb célkitűzésünk, hogy segítsünk az embereknek egy újabb fajta rezgésen, és ezekre az energiákra, ami most a világ körülveszi, hogy egy új löketet adjunk, hogy az emberek értsék, hogy a régi gondolkodás, a régi hitrendszerek szerint már nem lehet élni. Előjáróban annyit akarok mondani, hogy volt a 2012-es év, ami mindenki emlékszik, hogy beszéltek, a majákra hivatkoztak, hogy a világ vége jön. Nem világ vége jött, hanem ennek a világrendnek, a régi világrendnek a vége, sőt a Föld, maga a Föld ellipszise is megváltozott, és a Föld frekvencia, a rádióesztézia egy olyan tudomány, ami segítségével tudósok meg tudják nézni a frekvenciát a Földnek. A Földnek is van frekvencia, az embereknek is van frekvencia, és mindennek, amit körbevesz minket, energia. Tehát, amikor mi gondolatokat irányítunk mások felett, ítéleteket mondunk, gondolkodás, mindezféle, akár mondjuk ki, akár gondolunk, ez már frekvenciák, és még a energiánkat is megváltoztatja, ami nagyon-nagyon érdekes. Számunkra, a világ számára ez az új korszak kinyitott egy Pandora szelencét. Sajnálatos módon a régi hitrendszerek és a régi viselkedések már nem megengedettek, és szankcionálja őket. De nem egy felsőbb hatalom, vagy ember a másik ember, hanem léteznek a úgynevezett univerzális törvények, ami egy csokorban vannak, nagyon sok témát érintenek, és ha ezeket valaki átlépi, áthágja, tehát nem tartja be, mint a közlekedési kihágás, kap érte szankciót. Az összes sorozatunk és minden egyes epizód, ami ezekről az univerzális törvényekről lesz szó, hogy tudsz élni te, hallgató, aki nézed ezt a csatornát, hogy tudsz te az isteni elvek szerint élni. Az isteni elvek nem vallás értelemben isteni elvek, hanem az a magatartás, ami teljesen összhangban van az új energiákkal, amit most a Föld dominálják. Minden gondolat, minden érzés, és mindent, amit cselekszünk és csinálunk magunkkal, másokkal, elmegy az éterbe. A negatív gondolatok találkoznak más negatív emberek gondolatával, és ezáltal, ha te nem a magatartásod szerint nincs az isteni törvények szerint, és nem a lelked szerint élsz, ez visszajön hozzád, és mint a bumeráng, agyon fog csapni. Ha te pozitívan gondolkozol, akkor nyilvánvaló ez nem történik meg, de erről egy következő epizód, amikor egy eléggé részletesen akarom bemutatni nektek az isteni elveket. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, szép napot!